kérdi a madarát. Lehetek vadász, nem csak halász, válaszol az apja a fiának. Nem lehet akármi vadász. A vízit adok, jaj, itt van, bocs, leraktam. Elment a függöny, itt van a per, homlokon nebbed, nagyokat nyer. Na fel a fejjel, fegyvert visel, kockázat nincs, mert úgyis se nyer. Melyik húszat várja? Tisztességet! Hadd tegyem fel a kalapot. A pécsi 7-es rajzköztiszt huszárezred nevében lovas barátsággal üdvözlöm a most második alkalommal megrendezett Hubertus lovaglásunkon. Azért mondom a Hubertus lovaglást, mert ez az egyetlen vadászlovaglás, ami Hubertus lovaglás, mert ez Hubertus napja körül van. A időjárás jónak mutatkozik, remélhetőleg a lovaglásunk is jó lesz. De ehhez minden lovasnak bizonyos szabályokhoz tartania kell magát. Páva Péter főhadnagy, a mi egyik vezetőnk, ő lesz a master. Én neki mindjárt föltűzök egy karszallagot, ami megkülönbözteti őt a többi lovastól. A többi jelvényeket ő fogja, mint master, kiadni. Hű, de és helyettesíti a falkát is, amelyik a rókát üldözi. Tehát ő róka is, meg falka is. Önök elfogadták a meghívást. Én szeretnék köszönetet mondani a rendezőknek, mindazoknak, akik kezdeményezték azt, hogy ez a rendezvény Pogányban legyen, hisz úgy emlékszem, tavaly is elmondtam, most is elmondom újra, hogy valamikor Pogányban szinte nem volt port, ahol nem volt ló. Most is vannak lovak, de ezek nyilvánvalóan más jellegűek, sportcélt szolgálnak, nem mezőgazdasági célra veszik őket igénybe. Bátor? Aj, de ideges voltam. Egészségetekre, lovasok, egészség. Egészség. Igen. Egy perc múlva rajt. Hiányz el magad, hogy benne valaki megértek oda. Veszélyes, különösen az utolsó, valamint az összes többi. Az első négyre és az utolsó négyre figyeljenek igazándiból. Amit szeretnék mondani, Geli József mellettem
Gella, bocsánat. Geli József. Ő az a VIP, aki a nem ugrókat vezeti. Vegyék le a kalapjukat! Lépés utánam. Jó vadászatot, nyak és lábtörést kívánok! Jogosítvány nélkül hajtja, egészségét rendbe tartja. Miravíz! Zörren az ablak, megjött a parancs, rögtön induljak, melegben fekszel, friss bőröd álom, miattad kelek, érted csinálom, nyakadban arany, takaród prémes, hogy tudsz ölelni, dolgozni rémes, kéne egy fiú, de félted a mellett, szép vagy is hiú, kincsed a tested. Érted hajtok, hogy mindened meglegyen. Nem akad jobb neked, ezért hagyj mellettem. Te érted hajtok, hogy mindened meglegyen. Ha nem akad jobb neked, ezért hagyj mellettem. Most sem nyerek, nem tudok ölni, de nem ismerek. Járom az erdőt, vadakra lesek, csak hajtó vagyok, ne lőjetek. Te érted hajtok, hogy mindened meglegyen. Ha nem akad jobb neked, ezért hagyj mellettem. Te érted hajtok, hogy mindened meglegyen. Nem akad jobb neked, ezért hagyj mellettem. Te érted hajtok, hogy mindened meglegyen. Nem akad jobb neked, ezért hagyj mellettem. Te érted hajtok, hogy mindened meglegyen. Nem akad jobb neked, ezért vagy mellettem. Birkad a hajnal és fölkel a nap, a kül
Ez évben a róka ifja Bögyös Sándor lett. Gratulálunk neki, lépjen elő! Itt rám folyt a lóval! Gratulálunk! Lépjél vissza! Azt hiszem, jó vadászat volt mindenki számára, aki itt van. Kívánom, hogy jövőre újra találkozzunk. Most még mindenki megkapja a pezsgőt, azt lovon illik el fogyasztani, úgyhogy mindjárt viszik a lányok. Megjöttek a hősök, fel is állnak sorban, komoly méltósággal és büszke mosollyal. Emelik lábukat zsákmányuk nyakára, emelik orruk a legfőbb vadászra. Számlálja a vadat, szétosztja rang szerint, nem könnyű feladat. Trófeát az úrnak, prémet az anyáknak, sok húst a szolgáknak, és csontot a kutyáknak.
Királynőnknek nyestet, királyunknak majmot, Kobrát a titkárnak, a marsalnak egy bagyot, Szüzet a hercegnek, sündisznót a papnak, szemérmes apácák, zerge bakot kapnak. Lajhárt a lakálynak, struccot a színésznek, soha meg nem érti e kis játékát az észnek. Egy latin követnek, 3 döglött macskát, az újságírónak a vadőr szamarát.